Ez már tudod, hogy a harmadik, ugye? Ez most lesz a negyedik. Most lesz a negyedik. Jaj, belesek a bokorba. Csak. Ez most lesz az ötödik. Most a hatodik. Hetedik. Taksonyás. Túl taksonyás. Ding dong. Megvolt. Most jön a kilencedik. Látjátok-e milyen gyorsan dövet? Hát, Ez most a 10. ja. Sajnos ez lesz a 10. Ha azt nem lövi be, akkor ne lájkoljátok. Lájkolhatjátok. Lájkolhatjátok. Igen. Tök mi. Majd én is fogok azért videózni. Az megvolt. Megvolt. Na, sziasztok! Csá!